Szia, hello! Nem tudom, hogyha új vagy egy csatornán, akkor mindenképpen vedd el fejhallgatót, mert fájni fog ez neked, a többiek meg már úgyis ismerik ezt a beköszönést. Jó reggel, Vietnám! Szevasztok, gyerekek, üdv a csatornán, gépen jelentkezik a következő csodálatos Farming Simulator 19 milliárd euró kihívás és videóval. És van egy csomó dolog, amit változtatni fogunk ebben a részben is, jobban mondom, nem is változtatni fogunk, hanem már megváltozott, mivel hoztam néhány új modot, ami hasznunkra lesz majd a játék folyamán. Egyébként sokan kérdezitek, hogy modpack mikor lesz, valószínűleg, hogy kicsit össze fogom szedni a modpack dolgot, és egybe fogom gyúrni az új modokkal, amiket küldtetek meg, amit én kitaláltam, és fel fogjuk tölteni egy normális oldalra, szóval a régi modpack nem is nagyon fog már élni, ami megállva. Jó, először is, amit hoztam nektek, gyerekek, az nem más, mindez a lumberjack mód, amivel egy az, hogy tök messziről tudsz farmálni, kettő az, hogy nehezebb objekteket is fel tudsz venni, úgyhogy egy csomó mindenre jó, meg még ezen kívül egy csomó mindenre, amire majd rá fogunk jönni. Azt hiszem, hogy még a súlyt is tudod mérni vele, hogy kb. Milyen nehéz az a tárgy, amivel, amit éppen szépen föl szeretnél venni. De először is, gyerekek, arra jöttem rá, hogy ezt a földet kellene nekünk művelni. Viszont a kristálon van ugye a sószóró, ez helyett inkább fel kellene venni a permetezőt, és neki kellene állítani permetezni, közben meg ki kellene vágni azokat a fákat, amiből pénzt csinálunk, meg amik útban vannak, ugye. Ja, egyébként ez a Lumberjack mód, azt is tudja, képzeljétek, hogy tuskózni tudsz ilyen stílfűrésszel, és szerintem az tök jó. Kíváncsi vagyok, az hogy fog működni. Hát ezt előbb is megléphettük volna, már egyébként nagyon sokan írtátok, hogy rakjam be, rakjam be, rakjam be. Elküldtétek jó páran, ezért gondoltam, hogy akkor engedek a kísértésnek, és megtörténik az esemény. Ezt nem tudom, itt ki tudom-e nyitni a fától. Gyerekek, ez egyszer zsolt. Kerítést. Ez jó széles egyébként, ez a permetező, az a durva, hogy ez ilyen tök olcsó, meg ilyen tök ilyen régi, meg mit tudom én, de azért jó használható. Na figyelj, adjál neki Sanyi, menjél neki, csapjad neki. Dologra paraszt, tudod, ahogy szoktuk. Dologra paraszt. Nyom neki. Jól látom be? Hát lehet, hogy a legvégét nem, de szerintem a legvégét is. Nyom, igen, 8%, 9%, oké, lecsapta. Figyeljetek, ó, nagyon gyorsan kellene dolgozni. Ki fogjuk próbálni ezt a Lumberjack módot. Sajnos rá kell döntenem a kukoricásomra, mert ugye a saját földemen fogom tudni csak. De várja, azt hiszem, hogy ez a Lumberjack mód azt is csinálja, hogy bárhol tudsz fűrészelni fát, viszont mert ki is fogom próbálni gyorsan. Vagy adj egy fát elő, adj egy fát. De viszont azt hiszem, hogy azokat nem tudod eladni a boltba. Tehát tudod ezt használni? Igen, ki tudod vágni, de azt írta maga a mód, hogy valamint a maga mód, tényleg magázom a módokat, gyerekek. Hát én nagyon kultúrember vagyok. Tehát azokat a fákat nem fogod tudni eladni, amit nem. Ja, és még valami, hogy elvileg vágjad el. Gyorsan van vág a fűrész, ha jól emlékszem, kétszeres sebessége, szóval nem kell annyit tökölni se. Jó, hát mindjárt vagy ki, rá fogunk jönni még dolgokra, vagy minket körlít. Az jó gömbben, hogy ilyen messzebbről tudod, mert nem kell így lehajolnod például ágazásnál, akkor ezeket is ugye tök jó le tudod szedni, figyelj, nem nagyon jó, ezeket mondjuk honnám. Az a baj, hogy este elég, kiugrom az ágyból, a barátom már vár rám. Én kedvelem őt, nagyon kedvelem őt, mert ő mackó. Ezt vágja valaki egyáltalán, hogy milyen ez éjjel? A Mici Mackónak a zenéje. A zenéje, várja. Kukoricát is vágom ezzel, minden. Egyébként nagyon érdekes dolgokat csinál. Rángatja, mint az örök gyerekek, rángatja. Na! Oké, megvan, le van ágazva, egyébként sokkal jobban lehet dolgozni szerintem. Én még pörgök is, mint a trágyaszóra a gyerekek. Azt se hagyjuk figyelmen kívül, ugye. Ó, az a nagy fog. Ez jó lett volna, hogyha nem marad meg. Ó, elvágtam, ketté eltűnt. Jó, van, ennek örülök. Oké, meg is vagyunk, nem, még ott van egy kicsi, fölhászunk. Gyerekek, annyira, hogy nem tudom, mi van velem, de pörgök, mint a tényleg, mint az őrült. Ja, földraboljuk, apá, itt nem férek el. Fú, ó, várja, figyelj, van egy ilyen kézikon, és piros. Piros, mert nehéz. Elvileg az F1-nél írja, hogy 3722 kg, nézd már, de jó. Ez baró. És az izére nem, csak a fákra. De jó, ez nagyon jó, gyerekek. Viszont arra figyelni kell, hogy ez lehet, hogy ki fog fogyni. Tök jó lefegyni, tudod nézni, hogy hány kilós a fa.
Ez nagyon jó. Egyébként valami szupererőt is be tudsz kapcsolni, mint az én a... Hát valaki írta az alatt egyébként, hogy a munkás miatt van az, hogy a... Az autók akkor várnak, hát hogy hely kell a munkásnak, de írta valaki, hogy azok addig fognak ám dudálni, amíg likat nem nyomnak a kormányra. Na, mindjárt megnézzük, hogy hány kiló egy ilyen tömb, meg hogy én működik. Piros, és tök jó, F1, megnézed, 500 kiló, more. Hát nem csoda, hogy nem dobott föl. Meg azt mondom, a fákat messzebbről meg tudod fogni, tehát hogyha ilyen platóra pakolsz, akkor az tök jó reked, úgyhogy ez jó lesz nekünk. Ez is 200 kiló dík. Halljátok, 200 kilós az a kugli. A szupererő módot nem akarom használni, ezt így leszögedem, mert ne az legyen, gyerekek, hogy én itt tüzéjön van. Ne az legyen, hogy szupererő módot fölpakolom a fát, hogy akkor egy erő egészben is elvihetem. Hát az, szerintem a szupererő volt, az csalásra minősülő dolog. Ezek meg kell volna nézni, hány kilós egy ilyen kugli. Na, és akkor az lesz, hogyha lepermeteztük a földet, akkor pörgetünk egyet, és akkor mehet a következő szórás. Majd megnézek egy ilyet. Hány kilósat bírja? Figyelj, ennek a felét te bírja, akkor 100 kilót, azt te bírunk úgy, mint a szart. Ez jó. Na, megnézem, hogy a hány kilós, amit fogok. 138 kiló, gyerekek! Fekete László! Magyarország! Megdöntötte a csúcsot. Kugli. Mindjárt megnézzük a túlskózást is, ha? A túlskózást. Figyelj, hoppá, kocsi szélvédőjét berobom, akkor meg ide a nyugtalanok lesznek. Be vagyok pörögve, gyerekek. Egy csomó minden cél leveg a szemem előtt. Ó, hogy ez meg nem bírja rá. Viszont tényleg az, annyira jó, hogy lehet túlskózni idővel stílfűrésze. Az jó, valamilyen szinten mondhatjátok, hogy ó, hát ez nem reális keeper, mert akkor meg izei van. Tök jó, hogy messzebbről meg tudod fogni a fát, ez is egy jó dolog, mert pont nem tudtuk felnyújtani. Mondhatjátok, hogy hát akkor nem kell venni izét, ugye a tönkmarót, de hát most annyira körülményes tud lenni az, hogy na, Fekete László Magyarország, és tök jó, hogy piros a kész, ha nem bírja, és akkor nem küzdesz vele, érted, hogy jó, nem bírod, hanem tök egyből látod, hogy mi a szituáció, nem? Még rá kell nézni arra a rohadt izére, aratógépre, mert vannak vele bajok. Figyeljetek, megszórom ezt a pautkocsit, aztán hadd szaljon. Ja, bárhol ki tudod vágni a fákat, gondolom az olyan útban van, viszont azt hiszem, hogy úgy van, hogy azokat nem veszik meg, tehát nem tud eladni. Vagy valami ilyesmi van egyébként. Gyorsan átfutottam a leírását, és ott olvastam, meg hát egy csomó funkciója van ennek. Tényleg van az a szupererő mód, és nagyobb fákat tudná pakolni, de hát most ne az legyen, hogy 500 kilós fákat szórom, mind a... Izé, süket a kekszedbe az-e? Hol van a izé? Gépi munkáson. Ott megye? Jó, van, csinálja szépen. Ja, hát láthatnám a térképen is, ha ránéznék, hogyha lenne annyi esze, mi? Csak a képen nem igen van annyi esze. Jó, majd így elrendezzük, srácok. Tudom, hogy kezd sötétedni, jó lenne a izéni. Jó lenne valamit hozzá kezdeni. Hogy sötétedik. De le kell permetőni teljesen. Meg kellene használnom egyébként a mapot, aztán akkor látnám, hogy le van a permetelve, vagy nincs le permetelve, akkor látnám, hogy hol vannak ezek a dolgok. Hol nincsenek. Fogd meg azt az göcsös fát, te. Na, várja. Ez túlment? Nem jó. Jó volt ez, gyerekek. Jó volt. Ez valami nehéz, de ez nem nehéz. Ez mehet. Ez nehéz, az biztos nem nehéz. Úgyni, gyerekek. Egyébként ez a fogvágás, ez bár annyira vagyok képernek, hogy a sokkal jobban szeretem, mint gépbe pakolni esküszöm, hallod? Tényleg. Na figyelj meg, nem? Mint az őrültek, öcsém. Mint az őrültek, úgy nyomom neki. Jó, azt nem bírja, ez biztos, hogy a bírja. Mindjárt ránézünk a munkásunkra. Nem tudom, van-e az a... Régen volt az a mód, hogy itt baloldalt írta fel a munkásokat, hogy mit csinálnak. Jó, valaki írta... jó, mikor? Múltkor írta egy pár napja, hogy... Hát mindig munkásra dolgoztatok, én meg nem csinálok semmit. De... Ja, lehet, hogy valakit zavar az, hogy... Hogy nem én ülök a gépbe, és nem én csinálom ezeket a dolgokat, de...
Azon kívül is annyi dolgom van, mint az állat, érted? Azt azért veszek fel a munkást. Majd fogunk munkás nélkül is aratni, meg főleg, hogyha lesznek olyan gépeink, amivel... várjál, meg kéne nézni. Aha, ott az egyesnél be fog akarni, látjátok ott fönn. Rá is vártam, várjál. Itt lesznek a problémák, át kell raknom majd egy lejjebb, de egyébként ez tök jó, mert elég jó. Elég... mi ez? A izét azt mégiscsak ezt sikerült átdobnom, de szerintem most nem. De az, ez mi van ezzel? Papírrepülő vagy micsoda? Ne szórakozzál, hogy menj helyedre. Várj, kipróbáljuk a tuskózást. Aha, tök jó. Ó, hát ezt, jaj, hát ezt annyira imádom, hallod, ez egy megváltás volt. Miért nem raktam be előbb? Mondjuk mostanában nem is vágtam fát, lumberjack mód, mondom, jön a favágás, rakjuk be, kell az nekünk gyerekek, mint egy falat kenyér. Hát ez olyan, esküszöm, nem hiszed el, olyan profi nyomom már, de most... tényleg ez a, nem tudom, hány részes lesz ez a sorozat, de ez egy ilyen komplex tutoriál sorozatnak szerintem elmenne már egy minden részét tényleg. A játék minden részét megtanulod, bazd. Ezt végignézed, igaz, hogy 3 évig fog tartani. Mondjuk aztán nem olyan sokáig fog tartani megnézni, mint fölvenni, hidd el, mert ha belegondolsz. Ez most így egyben maradt? Fú, micsoda göcsös fát vágta, öcsém. De most mi van már? Jaj, oda nézzél, hallod, de Bardika majd írja, hogy mikár vágsz, te hallod. De ezt meg olyan jól el lehet helyezni, hogy jaj, de eltűnt! Ugye. Jó, de el kell rendeznem a sportkocsit, tudom, nincs is semmi gond, gyerekek, csak felszórom azt, majd felmegyek, elrendezem, jó? Ezt meg föl, ha sénytom. Nagyon bízok benne, hogy az olyan kukoricán lesz bővebb majd anyag. Bassz, ezt meg akartam dobni, nem akart fölvenni. Ez jó volt. Na, az biztos, hogy beálltad, de igen. Oké, várjál. Hol vagyunk? Igen, és át kell vinnem, ugye? Alulra, ide. És akkor még ezt permetezzel le, azt elvileg akkor jó vagyunk. Jó lesz ez így. Oké, és akkor rá is nézhetünk térkép dolgra, nem? Azt kész. Növekszik, oké. Jó, a szántást igényelt, azt írogatja. Itt gyomos még a csík, meg ott azt meg fogja csinálni, azt le esetleg lehúzzuk. Jó, ez jó lesz, gyerekek. Ez jó lesz, látod? Itt mondtam, hogy ugye ide akar be, ezt ugye el kellene távolítani, és meg kéne szántani, azt akkor jó lesz, gyerekek. Oké, gyerekek, menjünk, csináljuk. Ott meg a hármas golf, az egy kombi. Nem kombi a golfok, nem is. Nem kombi. Várj, a golfokat nem kombinak nevezik, hanem... Igaz, ugye minden egyének megvan a saját elnevezése minden autótípusnak. Például az Opeleknél azt hiszem Caravan, vagy az Opel Astra Caravan. Mi volt bazé a izében? Mi is a golfnak? És elfelejtettem, meg fogtok kövezni izék, Volkswagenesek, érte? Már érzem. Bazé, rá kell jönnöm ebbe a részbe mindenképpen, ki kell vágnom magam. Mi volt bazé? Mi a golfnak a izéje, megnevezése? Ilyen fökön néznénk ide. Ó, gyerekek, nem is annyira van csalén. Hát egy picit. Nes le. Ezt te kéne vágnom. Jó, hát erre bőven fér még, gyerekek. Én tipródok, figyelj, felborultam mindjárt. Összerázom, hallod, lol. Na. Jó, hát egy kicsit csalni tudom, de hát... Ilyen, izéhez. Dorabáru. Oké. Aha, jó, az megcsinálja ott, és akkor az frankó lesz, akkor be tudunk pörgetni az időbe, és akkor mehet még egy trágyázás neki. Hát figyeljetek, mindenképp reggelig fogok pörgetni, ha nem lesz trágyázás, nem lesz trágyázás, akkor aratni fogunk. Viszont ugye, még jó lenne fát vágni, át kell menni. Ez kevés lesz szerintem. Mondjuk még egy fa, meg már nem fér föl. Figyeljetek, vigyük el a fát, amíg itt végez, kínlódik ezzel a... Nem végez, be is felejtsd a segítő munkát. Szuper, akkor figyelj.
Elvisszük a fát. Mondd azt, elvisszük a fát. Ó, jó régi földjeim mi, srácok. Abból lehet, hogy meg tudom menni ugye a kukoricavágó asztalt. Figyeljetek el, vagyok a régi földem, mert kivattam itt a tuskókat, more. Nincsen rá gondotok, de tök durva, hogy így marad ilyenkor. Nem, oppa, nézzen, nem menjünk be az a szántáson. Egyébként ez a, van ez a real mód, ugye, ami reálisabb ugye a működése itt a kerekeknek, meg a földnek, a kapcsolatának, na, sikerült elmondanom. Ezzel mindig bajban vagyok egyébként ezzel a moddal. Na, ez egyébként úgy tudja szivatni az embert, hogy ezt el nem tudjátok képzelni, de már nem akarom kikapcsolni, mert így meg tök életű, mert ugye mindig elakadsz az ilyen. Figyelned kell, hogy ne menjél a süppedősebb terelőrészek. Hát szántáson azért nem úgy megy a traktorba, az a vidda izébe, mint az aszfalton, érted? Hogyha nem rakod fel ezt a modot, akkor meg a szántáson is úgy szaggatsz, mint az őrült. Az meg ugye egy kicsit nem annyira életű. Ja, ezen a traktoron nem sok üzemanyag van, úgyhogy csinyán bánunk le, hallod? Guru, kézzel, mondtam a bandinak útkor, hogy ez izé. Euró 6-os, meg le van folyva, bazzel, ne szórakozzál. Visszakuperál, amikor izé lassítok. De jól néznek ki ezek a lámpák, vagy ezek a... azok. Itt nem lehet előkapnom a láncfűrészt? Berántanám, bazzen. Kicsit leszabnám itt, leágaznám itt ezeket a izéket, a hidraulikakarokat. Amúgy különben ez a traktor azért az a szó, hogy ergonómia, az nem létezett nagyon, mi? Így volt a vas, aztán szavasz. Nem tudom, még ki mondta. Még egyszer barátnőm volt, amikor akartam venni egy autót. Azt akartam venni, szerintem azt mondta, hogy figyeljé, nekem olyan autót ne vegyél, amiben ilyen minden vas van belül. Ne lássak vasat. De ez tök jól megfogalmazta. Az ilyen régebbi autókban egyre inkább eltűnt a vas. Mostaniakban csak ilyen műanyag van. Másik baladában is, 1002-es, mindenhol vasak vannak, ugye. Azért még. Gyorsan. Olé! 5800, gyerekek. Nem már jó. Nem tudom, hogy mire. Elég lesz ez nekünk a izére? Vágóasztalra nézzük, bábe. Hello, hello. Maradj mindig velem. Nyugodjál, nyugodjál meg, Keeper. Nincs is semmi probléma. Minden rendben. Oké, erre gondoltunk el, mert ezt tud kukoricát is. 7400-ba kerül. Hát ez nagyon szomorú, mert akkor kell még hoznom mindenképp. Na mindegy, figyeljetek, reggelig mindenképpen pörgetjük az időt. A 2000-szeres, jaj, írtátok egyébként, hogy a 2000-szeres az akkor van, amikor alszol, úgyhogy benne van a játékba. Fölösörik az ég, remélem, hogy nem lesz eső. Bérköltségek egyébként, ezt kérdezte valaki múltkor, hogy bérköltségeket miért írja? Az azt azért írja, mert izé. Ugye az nem a izékre, nem olyan bérre gondol, hogy a bérhez van járművet, hanem... Rossz gombot nyomok, 933. Jó, mondjuk jó az így. Bérköltségek az arra gondol, hogy ugye bérmunkás. És akkor vonja le, ugye mindig akkor vonja le, amikor a időt pörgeted. Tudja, mit tudom, abban az órában, hogyha dolgoztattál, megvan, hogy mennyit, és akkor azt lemondja. De egyébként az a durva, hogy izét is vond le, nem? Közben is vonja folyamatosan. És akkor meg a végén meg megint levonja. Na mi ez? Órabér és teljesítmény, egybér, minden van itt. De hangszer játszik, megnézzük a kukoricát, hogy áll. Kukoricza betakarításra kész, gyerekek, úgyhogy kapkodnunk kell magunkat. Mert a Keeper, ja, hát 50%-os trágyázás le van gyomírtózva, úgyhogy nem annyira rossz lesz, sőt, szerintem egész nagyon jó lesz az. Kell egy vágóasztalt mindenképpen observálnunk a kombányra. Beszéltük azt, hogy másik kombány ugye nem. Megfogalmam a tanácsotokat, hogy ne az legyen, hogy folyamatosan vesszük, adjuk a járműveket. Mert már tényleg lehet, hogy a tökötök ki van ezzel. Egy kicsit olyan... Mennyi kukorica, te Jézus Úristen! A legszére egyébként ilyen idő maradt. Megfigyelitek. Gyomos, mert ugye nem jött ki a legszélére, de annyi baj legyen. Gyönyörűséges, hatalmas kukorica föl, gyerekek. Azt a ízét el akarom már hozni, ezt behozom innen, ne legyen. És megpróbáljuk megtartani a gépeket, ezután egy kicsit figyelek arra, hogy ne az legyen, hogy tényleg minden részben lecseréljük a gépparkot, mint más a gatyát, érte, gépparkot, mint más a gatyát, hanem legyen az, hogy ez vissza kéne rakni a helyére, rakjuk vissza a helyére mindig a dolgokat, azt akkor nem kell szenvedni, nem? Azzal, hogy keresed, mindig a
Az eszközök azok mindig legyenek ezen az oldalon. Oké, a traktort mondjuk ide rakom, majd ha szükség lesz rá. Már esélyes, hogy szükség lesz rá, mert lassan el fog fogyni a másikból az üzemanyag. Oké. A kombájnak kell mindenképp ugye egy csodálatos vágóasztalt nekünk szervózni, mert bajok vannak, valamint ha forduljunk egy egyévesre. A tököm esül, hogy itt tolatgatni kell. Egyébként valaki írta, hogy ez sáv. Úgyhogy jó koszolódni tőle a gépek, arra figyeljék ki fel, úgyhogy lehet, hogy le kéne cserélni, majd lecseréljük ezt a textúrát feltétlenül. Na, srácok, elmegyünk a földszélibe, azt kivágunk ott egy fát, mindenképp is abból már meg lesz a pénzünk. Az adapterre, jó széles adapter egyébként, tök jó kukoricát viszi, mint az őrült. Itt valami fát kidurrant a képer, jó? Okay. Bocsász gyerekek, bocsász Grácius, amúgy ezeket a fákat amúgy is ki kellett majd csapni, mert már csak azért. Várjátok, egy mentést nyomok, mert nehogy valami gigszer legyen bazán. Sose nyomok mentést, azt jó, remélem, hogy jó a felvétel, mint van. Amit hangot emléztem meg, emlékeztek, régen volt az a cincogó hangom. Néha mindig csinálja a gép, azt mindig ellenőriznem kell felvételőn, mert nehogy egy órán keresztül az legyen, hogy nagyon jó volt. Szerettem. Ti is bírtátok. De tényleg egy virtuóza lettem én ennek a favágásnak. Hallod? Izé, bazze. Fölmegyek, mint a macska a fára, ha komolyan mondom már. De macska úgy közlekedik a fán. Oda nézzük, hallom. Nem tudom, minek guggolok le, amikor most hosszú kézzel vagyok. Hát ide. Ez mindenképp is használjátok. Lumber csak mód, beütitek, aztán megtaláljátok első találat. Nagyon, ez nagyon jó az a mód. Ez nagyon használható, tök jól működik. Egyébként írhatná, hogy ez, amit levágok, az mekkora, érted, mekkora súlyú lesz. Az még egy hasznos feature lenne neki. Ha mindegy, hogy kicsire vágjuk azt, akkor nem az gond. Figyeljétek, ebben a részben mindenképpen neki kell állni kukoricát aratni. Szerintem ezen a földön, ekkora földön, hogyha learatom azt a kukoricaföldet, azért ez, hát megmondom őszintén, én azért remélek egy ilyen 25-30 ezer pénzt. 25-30 ezer pénzből meg nagyon meg fogjuk gondolni, hogy mit fogunk csinálni. Lehet, hogy inkább rakosgatni fogom és még egy földet, vagy pedig ugye gépparkot kellene akkor még növelnünk, de igazából ezzel a két traktorral tök jó el vagyok. Csak az a baj, hogy ez egy kicsit jó is, meg rossz is, de nagyon sokszor ugye nagyon sokan írjátok, hogy mert ugye szeretnétek a legjobb, legkedvenc traktorotokat látni, és emiatt ugye írjátok, hogy ó, vedd meg Keeper azt a traktort, mert annyira nagyon bírjuk, de érted? Hogyha mindig megveszek minden traktort, akkor meg mi lesz itt már? Mi lesz? Ó, de jó, oda nézzük. Közelebb is állhatnék, he? Ezt kevesebbet kéne hurcina használnom. Oda tolassak, gyerekek? Legyek nagy képű, hogy oda tudok tolatni? Jajaj! Így gondoltam valam. Hogy ne viccelj, hallod? Hoppa, figyeld! Hoppa! És ez különben a végéről jó rakni azt a izét, ezt a fát. Hoppa. Mert akkor, hogyha dobod, akkor semmiképp nem megy túl. Mondjuk nem is kell dobni, mert ezeket fölrakjuk ezeket a tallérokat. Van ez a vicc, tudjátok, hú, de nem akarom elmondani, mert most már ilyen PC dolog van, régebben ez nagyon ment ez a vicc, hogy hú, nem tudom, akkor, hogy ne legyen, ne beszéljek csúnyán, akkor a buzi helyett azt mondom, hogy Tibi, jó? Oké, akkor így helyettesítjük, és akkor nem lesz csúnya beszél a izébe. A videóban. Na! Bemegy a Tibi a húsboltba, aztán mondja neki, mondja a hentesnek, hát szia! Szeretnék egy 20 deka kolbászt. Hát kérdezi a Tibi, hogy vagy a hentes, hogy aztán Tibi, köszönjem. Hát mit gondolsz, mi az én seggem, persej? Jó van ez. Jaj, de nem volt piszi. Na most izé elvesztettünk néhány. Nem volt családbarát, nem, ez elhatárolódott tőle, ez nem én voltam.
Ennyi voltam. Én rá kéne fognom ilyen skizofréniámra, hogyha hülyeséget beszél. Hát az az izé volt, tényleg. Ilyen. Másik énem. Oké, gyere. Mi van ott a rajta krekettje a végén? Szépling. Na, vágjuk le. Igen, nem találja, hogy mi van. Jó, ezt közelebb dobtam csak, oké. Közelebb dobtam, csak kirumáljuk. Oké, figyeljetek, ezt a fából már meg lesz mindenképpen az áru. Az csodálatos dolgok lesznek. Az a durva, ugye, hogy a súly az nem mindegy milyen súlyú valami, és azért nem tud redobni sokszor. Fordíts, de... Van középső egérgombom, mekkora haladás, nem? Egyébként minden egyes járt, emlékeztek? Most tudom, long drive-ba volt, amikor csináltuk a live-ot, aztán nem volt a képernek közé. Sose használom nyomni a középső egérgombot, ugye ezekben egy csomó játékban, meg ilyen tök így elfogadott, hogy a középső egérgombot nyomnod kell, görgő az működik, mármint a görgőt kell nyomnod, akkor működik a forgatás. Ú, de hányszor én megszívtam, most már működik. Befektettem, vettem egy gamer egeret, tudjátok? Milyen géniusz. Azt hiszem, hogy valami 800 forint volt. Ez a izé, ez a tipikus, jó, valamilyen szinten számít, tudom, a mármint olyan gír, vagy ilyen számítógépes gír, hogy milyened van a játék stílusban, de pont néztem egy ilyen mémet múltkor, hogy szarul játszok, mit tudom én, ilyen nem cségót játszott a csávó, hanem valami PUBG lehetett a monitoron, de ilyen mém volt, ilyen mém sorozat, hogy szarul játszok, veszek egy jobb monitort, még mindig szarul játszok. Meg szarul játszok, veszek egy jobb billentyűzetet, ó, még mindig szarul játszok. Jó, tudom, igen, valamilyen szinte befolyásolja, úgyhogy ezt, mert azért... De mondjuk úgy, hogy egy pro játékos, nem magamra gondolok, nehogy félre, egy pro játékos szarcuccal is lever egy jó, rossz játékost. De természetesen tudsz azért fölfele faragni az a teljesítményed, de hogyha jobb izében felszerelésed, főleg, hogyha jobban fut a játék, azért nem mindegy. Bár képzeljétek, régebben izéltem én, ami ilyen multiplayer FPS-t játszottam, ilyen egymás ellen dolog, az nem túl sok volt. Én sokat Quake 3 arénáztam, de még LAN partikon. Nem tudom, bazza, el kell meséljenem gyerekek, hogy mi az a LAN party. A LAN party az olyan, figyeljetek, följöttem, mint bazza, keréken föléptem, tudjátok, az vágjátok, hogy a keréken kell fölépni ilyen pótkocsira? Ott a legegyszerűbb. Biztos nagy parasztok, azok tudják. Most ne parasztot, meg ne úgy vedd, az, hanem az jó jelzőként, oké? Jöjj, felül a pótkocsi, de hány kilók vagyunk, mi vagyunk a terminálatok? Na! Miért piros? Ott meg ott maradt a óka. Na mi van ma itt? És nem engedi fölvenni, hallod? Ez mi az? Itt kevereg majd, húzkodja majd a kombájn, meg minden. Na, lampartikra szoktunk járni, az azt jelenti, hogy régen nem volt internet. Képzeljétek, volt egy olyan időszak a világban. Ha nem volt internet, az tíz év volt. Na, azt csináltuk, hogyha multiplayerbe akartunk játszani, az úgy volt, hogy a legalapabb dolog az volt, hogy volt a haver Szántó József. A katódos monitort, a 21-es katódos monitort, ezt képzeljétek el olyan, mint egy nagyon nagy tévé. Azt, meg az egész számítógépet föl kellett cipelni a haverhoz. Ez egy ilyen reggel kellett csinálni, mert különben eltöltöttél egy csomó időbe. Na, utána össze kellett mahinálnod ott az ő számítógépével. Az azt jelentett, hogy ilyen kábel, LAN-on, szóval nem volt, nem hogy router nem volt, meg ilyen wifi, hogy jó, hát már csatlakozott is. Ezt felejtsd el. Még izé se volt, semmilyen eszköz sem volt, amivel csatlakoztatnám. Két gépbe kellett dugni kábelt, és mindenféle IP-t be kellett állítani, hogy működjön. Ami nem volt egyszerű, mert így nekem mindig ilyen sötét volt az a része a dolognak. Meg tudtam csinálni, csak olyan kicsit olyan sötét betapogatózós volt, és mindig sikerült. Na mindegy. Utána játszottál, és mivel ugye ez egy elég hosszú folyamat volt ezt fölcipelni, beállítani, utána még le is kell cipelni. Jó, kihasználtad az időt, szóval ott ütél mind az őrült, azt lejátszottál vagy 10 órát, és akkor végre multizhattál. Mert amúgy nem multizhattál, mert nem volt internet. Komolyan.
Nem volt internet, nem tudtam multizni. Nem voltak, nem volt internetes multiplayer játékok, be ezt add össze. LAN volt, kész. Na. Meg hát, jó, volt internet, oké, okay, de magánembernek szinte nem volt. Én nekem mindjárt elmondom, milyen volt a legelső internetem. Na, akkor az volt, és akkor így, így tudtam multizni. Na, hogyha ezt egy kicsit túl akartad szárnyalni, akkor elment egy lampartira. Az emberek szerveztek lampartit. Az azt jelenti, hogy kivettek valami kultúrházat, vagy valami. Én izében voltam egyébként, focipálya öltözőbe rendeztük be a lampartit. Na, ott oda is elmentél, ott volt már vagy 10-15 ember, és ott összekötözgettétek a gépeket. Ott sem volt router meg semmi, hanem switchnek nevezhető dolog, az azt jelenti, hogy abban mentek bele a kábelek, és akkor úgy ment szét. Nem volt wifi, felejtsd el, nem létezett wifi. A legerősebb kapcsolat, ami volt, az infrared volt, érted, infraport, nem volt wifi, kábellel volt minden megoldva, össze kellett kötni az összes géppel össze volt kötve, tyúkbéllel, érted. LAN kábelen. Na, és akkor ott tudtál játszani. Úgyhogy ez volt a multiplayer, gyerekek. Na, és akkor én igazából a multiplayer, amivel szoktam, ja, ne, elfűrészettük, figyeljetek, látjátok, milyen jó. Elizéltük, elbeszélgettük az időt, és már is, hogy leesett ez a fa. És igazából, amit én nagyon szerettem, és az ment is, az a Quake 3 Arena. Azért ment egyébként, mert azt csináltam, ugye nem tudtál internetezni, általában minden játékban az ilyenekben voltak botok. A Quake 3 Arena az egy multiplayer játék volt, de mivel nem tudtál multizni, mert nem volt internet, és ritkán jutottál el más haverhez, meg LAN partira, meg ilyen helyekre, ezért botok ellen játszottál. És ugye egyre erősebb botok ellen játszottam, és igazából rengeteget játszottam vele botok ellen. És ugye azért botok ellen, amikor már nagyon high-on játszasz, akkor iszonyat precízek, nagyot sebeznek, és tök kitanultam, és tök jól ment. Meg ugye izével játszottam. Egyébként ilyen LAN partin, Call of Duty 1, meg 2, Kod 1, meg Kod 2, az nagyon régen volt, gyerekek, és kérdezzétek mikor. Itt meg van egy fa. Bóre, várjál, megállítom még eddig is a időt a traktort, ne vicceljé. Ezt mondom tovább közben. Ja, és akkor izével. Emlékszem, amikor bejött a Fear nevű játék, akkor már volt internetem. De valami nagyon raki. Az első internetem, azt tudjátok mi volt? Az volt, hogy amikor bejöttek ezek a nyomógombos mobiltelefonok, arra tudtál venni olyan csomagot, hogy 50 megabájtnyi adatforgalmat vettél, mondjuk, nem tudom pontosan mennyire, de szerintem ilyen 1000 forintért, vagy 2000 forintért, 50 megabájtnyi adatforgalmat. Vágod? Számítógépre. Mármint azon a mobilon nem tudtál netezni, mert igazából nem volt rajta normális net, mert ilyen VOP meg ilyenek volt, de fölkötötted a számítógépre, nagy nehezen találtál illesztő programot, meg minden kutyafüle, akkor tudtál internetezni 50 megáig. És az 2000 forint, az lefogyott, vége, érte. És a sebesség az, azt hiszem, hogy 128 kilobit per szekundum volt letöltés. Tehát az azt jelenti, hogy 0,1 megabit per szekundummal ment. Ugye? Jó, igen, kb. 0,1-el. És ráadásul, ugye mindjárt gyerekek, még csak közben veletek, aztán férfi agy az nem tud koncentrálni két dologra nagyon. Na, és akkor igen, azzal neteztünk. Hát ilyen, de ilyen nagyon próbáltuk kihasználni, hogy mire használjuk. Ilyen nem volt itt ilyen appelláta, érted, hogy te böngészgettél, megkeresgettél, videót nézni, nuku. Hát hogyha beszélgettél egy csajjal, és mit tudom, egy chat.hu-n vagy valamilyen chat oldalon, ahol ilyen nagyon minimál design volt, és gyakorlatilag nem evett semmit a netet. Megbeszélted vele, hogy küldd magáról egy képet. Az olyan volt, hogy e-mailbe elküldte a képet, és úgy tudtad nézni, hogy körülbelül 3 percig tartott, amire 3 perc, 5 percig tartott, amire haját láttad, mert itt soronként rajzolt a kis, és elfogyott a neted. A homlokánál. És a büdös életben nem tudtad meg, hogy a homlokáig láttad a csajt, abból gondoltad, hogy ronda vagy nem, érted? Fogalmat sem volt, ennyi. Ilyenek voltak egyébként.
Ja, és izé, a Fear 1 multiplayer része, az azt hiszem, hogy ingyenes volt. Egy ilyen külön lemezes, nem tudom pontosan mi volt a neve. Azzal játszottam először multiplayer interneten. Nagyon-nagyon élveztem, nagyon-nagyon érdekes volt, ugye bármikor tudtam multizni, azért az nagyon jó volt. 6000-et kaptunk, kérte a gyerekek, hajtsunk vissza, és akkor meg kell venni a... Meg kell venni a vágóasztalt. Várjátok, megnézem, mennyi időnél tartunk. Ó, még van vissza 22 perc, úgyhogy bőven nagyon jó, meg egy kicsit túl is léphetjük. Remélem, hogy nem gond, hogyha beszélek ilyen régi dolgokról, amik ilyen szerintem azért érdekesnek lehetnek embereknek. Az a nagyon durva, hogy múltkor néztem Chickzone-t, az ugye Speedzone csikós rovatja. Ő mondta, hogy tök durva, ő is azt veszi észre, hogy mindig más előttem lévő emberek meséltek régi dolgokról neki, és most már ő tartott, hogy ő beszél régi dolgokról. Beszélek olyan dolgokról, amikor nem volt internet. Nagyon durva volt, gyerekek. Meg ugye régen az volt, amikor az internet nem volt otthon internet, de könyvtárakban volt például, és akkor ilyen könyvtárakban is mondjuk 500 forint per óráért tudtál internetezni, és akkor beültél, ott is sem volt gyors, meg ott is ilyen lassú dög volt, ott esetleg tudtál letölteni magadnak egy izét, mi az, illesztő programot a telefonodhoz, ahogy nagy nehezen működik, hazamentél, másik településről nem működött, nagyon-nagyon durva volt egyébként. És izé volt akkor, nem volt se egyik böngésző, és nem is volt, Google volt akkor, nem volt Google szerintem. Az egyetlen, Chrome az biztos, hogy nem volt, Internet Explorer, azt nem használta senki, nem is tudom, hogy egyáltalán létezett, de biztos létezett. Netscape navigátort használt mindenki, arra emlékszem, Netscape navigátort. Ilyen N betű volt, ilyen csillagok volt a körülötte, meg körülöttem ment egy ilyen, mint a bolygón, ilyen, mint a NASA-nak a jelén, ilyen körbe egy ilyen hullócsillagszerű képződmény, valami ilyesmire emlékszem róla. Oké, és kacok, szuper, minden eddig. Ennyi a szituáció, ugye ma nincs sorskártya, hál' Isten, ide lehúzom a pótkocsit, elfér. És akkor megyünk. Oké, megyünk, megveszük azt a hát itt is vannak, ugye. Egyébként raktam be új combine modokat is, mert szükségünk lesz rá. Gyors megmutatom, de nem akarom lehúzni az időt. Ugye vannak dominátorok, különböző, meg van mega is most már, megákat is raktam be. Klasszokat imádom. Igaz, a megák azok már annyira nem retrók, de azért még mindig nem mondanám meg, hogy olyan nagyon-nagyon-nagyon régiek. Még mindig mindenképpen kerülni fog be, és akkor lesz modpak kibocsájtva. Úgyhogy valaki kérdezi esetleg a kommentekben, ti is válaszoljatok neki ezekre, mert az a baj, hogy valaki lehet, hogy pont azt a szekciót nem látja a videóból, amikor mondom, és megkérdezik nagyon sokszor. Na gyerekek, akkor elvileg azt tudja, ugye? Itt van. Kukorica. Tudja ez a dolog. 7400 ér. Igaz, hogy a dorra jó, de ugye az csak annyi, hogy ahhoz illeszkedik. 6 méteres csodálatos dolog. Figyeljetek, imádkozzunk, hogy ez tényleg viszi el kukoricát. Ugye? Na. Hát igen, ez a kombájn, ez csörög-zörög nem a legjobb. De figyeljetek, úgy gondolom, hogy tényleg azt fogjuk csinálni, hogy valamilyen szinten meg fogjuk fogni a gépeket. Nagyon sokan írtátok, hogy áj, tök gáz, hogy mindig cserélgeted a gépeket. Én nem érzem gáznak, mert szerintem ez egy jó mechanika a játékba. Baze. Hát ez majdnem a nehéz, túl nehéz. Jöcsém, rámegy. Azt a betyár, ez majdnem a túlzás kategória, igaz? Nem, nem, beférünk a kapukat. Ez majdnem orra csapja a gombán, gyerekek. Jó, még jól irányítható minden, de ez nagyon határ. Ennél nagyobbat ez a gomb. Jaj, testvérem. De ugye ennek nincs is kukoricavágó adapterje. Ja, hát ez egy kicsit erős neki. Átférünk a hídon. Jó, hát ez, meg igazából ennél nagyobbakat már szállítanunk kell. Ugye trailerem, szóval figyeljük, hogy 6 méter, úgy látom, 6 méter itt a határ. Figyeljetek, álljál meg! És meg tudjuk kezdeni. Ugye be lehet itt jönni. Az a baj, hogy itt hátsó kapu nincs ezen. Nem akarok mapot módosítani, addig nem fogunk elmenni.
Na, kíváncsi vagyok, gyerekek, hogy az mi fog történni itt most. Dologra paraszt! Történik. Munkaerő elbocsájtás. Ne! Ne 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 Nem tudja meghajtani! Úristen! Úristen, most biztos nagyon sokan arra gondoltok, hogy add el nyugodtan és kap vissza ugyanazt az összeget érte. Én is gondoltam rá, de nem, hát ez a saját hibám volt, én voltam a hülye. Úristen, nem tudja meghajtani, hiába tudja fölvenni, nem bírja el. Ezt erre nem figyelt a VIA-keeper, erre nem. Jó, mennyire vettük? Mennyit bukunk rajta? Most kapásban meg is fogom nézni, mert ez most nagyon érdekel engem. Hú, testvéreim az úrbe, ez most meglepett. Mennyibe került? 7400-ba került. Én kíváncsi vagyok, mennyit bukunk rajta. 7400-ba került. Nekik így kell bukni egy 1000-es kapásból. Szerintem egy 1000 körül fogunk bukni. Remélem, hogy itt el tudom adni, mert akkor, ha nem, akkor baj van. Mert akkor nagyon sokat bukunk. Valamik ilyen bagos, hogy nem engedi itt eladni. 7400-6700, az azt jelenti, hogy akkor 700... Nem, hát akkor nagyon keveset. Akkor 700-at buktunk. Jó, 700-at buktunk. Semmi gond, gyerekek, semmi gond. Ezt meg viszont állítsuk meg, mert itt is megy a lóvé. Jó, figyeljetek, akkor nézzük még egyszer át ezt a dolgot, mert ez... milyen teljesítmény az én kombájnom? ...68 lóerő, ugye? Azt a betyár. Tenne nagyon kéne figyelni. Mi bazza? Mi is írja, hallod? Ez nem is írja, hogy mekkora kell neki. Ez a nagy szomorúság. Na mindegy. Ez ugye nem jó rá. Ez nem jó rá. Ez nem jó. Nem jó. Ez vettük meg, ami 6... Az a baj, hogy nem írja, érted? A részletek nem írja? Nem, látod? Nem írja, úgyhogy cseszhetem. Ez mi? 9300, menj a franc... Ja, jó. 8000, figyeld! A rohadt életbe! Amelyik a következő tudja, az 8000-be kerül. Megnézzük itt. Itt se lesz szerintem. Ez 4,6 méteres. Az a 17. 8000-be kerül, more! Jaj! Ne! Az soha életemben nem szabad adni, hallod? De itt se ír semmit. Hát most imádkozzatok, hogy ezt el tudja hajtani. A rozsdás tyúkszart, ami ott volt. Hát nem fogja elhajtani, megbalondulok. A Don elhajtotta volna, mi? Lehet, hogy nekem van csinálni a Donra az egészet. Áh! Nem vagyok boldog, nagyon nem vagyok boldog. Nem fogja ez is elhajtani, megőrülök. Ugye kinyitjuk. Ó, nem jó gyerekek, nagyon-nagyon nem jó. Nem jó, túl nagy. Á, gyerekek, reform van. Nagyon nem jó. Elcsesztük. A Don. Csak a Donnal tudjuk megoldani. A Donnal meg az előzőt meg kell volna hagyni, meg a Don meg kell volna venni. Mert a Donra elvileg az jó. Ugye, úristen, hallott. Hát ez oké, hogy izé.
Maria. De leeresztem apám, de... Baj van. Jaj, de nagy baj van, gyerekek. De se tudja rakni. Esküszöm. Menjél ma odébb. Így nem fogom tudni eladni. Nem, hogy nem rak, gyerekek, komolyan mondom. Nem rakja le. Nem érzékeli, hogy rajtunk van, nézd már meg. Mert ugye nem tudsz ráváltani. De, rá tudsz, jó. Ami csak benne volt a traktorban, hogy a rohadt életbe halad. Ez valahogy be kéne imádkozni oda, el kéne adni. Meg kéne venni az előzőt, ugye szélesebb volt, és Donra jó lenne. Ezt nem tudom, hogy be tudom -e oda imádkozni. Valahogy meg kéne oldani. Jó, azt a betyár, mi volt az izé? Mi ez? Ilyen, mint a big fat, fut, fat, fut. Mert el kéne fordítani, nem? Akkor legalább. Valahogy el kell adnom mindenképp. Bekapcsoljuk, meg kéne megkapcsolom. Bekapcsolom a szupererő módot, mert ez most egy ilyen nagyon-nagyon fél dolog, ugye nem tudjuk elvinni különben. Na, ugye fordulj el pont. Jó. Ó, a rohadt életbe gyerekek, hogy a kombányra nincs, és miért nincs erre egy kukorica adapter? Erre való. Elvileg kéne benne lenni módnak, de... Úristen, 12 ezer. Javítás mennyibe kerül? 15, oké. Okay. Valaki azt mondta, hogy hatalmas nagy összeggel többet fogok kapni érte, hogyha megjavítom. Nem tudom, valaki írta, de hát nem nagyon volt ez. Itt meg akkor szupererő mód be fog kapcsolni, gyerekek. Bocsánat, őt kérek, de igen, igen. Hát ezt talán nem is bírja, nem tudom, hogy egyáltalán nem bírja. Nem bírja el. Nincs rajta olyan pont, ahol meg lehet fogni. Ugye kézikornak kéne lennie. Hát akkor nagyon, nagyon, ennél jobban nem cseszettük rá, esküszöm, gyerekek. Ennél jobban, ez egy röhely. Ez egy röhely. Pont amiket buktunk, és még ráadásul nem tudtuk visszavinni. Komolyan mondom, most nem vagyok boldog. Na. Ez egy nagy szívás volt, gyerekek. Egy akkora szívás volt, hogy röhely. Ez ugye U6-os. Don 1500 ára jó lenne. Ha lenne pénzünk rá. Nincs elég pénzünk. 5200, mennyibe kerül? 7400. Valahogy 2000, ki ennyi múlik be az, komolyan mondom. Esküszöm. Esküszöm, gyerekek, ez mennyi, mennyire van, hallod? Még van vissza. Mindenképpen meg kell venni, nem érdekel, megoldjuk. Figyeljetek, elemezzük a helyzetet az utóbbi pár percet. Ugye, jó lett volna, hogyha megtartom azt és eladom a kombányt. Oké, lett volna. De... Erre a kombányra meg nincs vető. Oh, nem is tudom, kinek magyarázkodok, nektek vagy nekem, de ez egy rövely volt, ami itt történt sajnos. De gyorsan kell vágnunk még egy fát, aztán kell. Mennyit kell szednünk? 2000 valahány százat? Jó, hát igazából... Na, figyeljetek, felejtsük el itt a... Mondjuk ugye a problémákat, mert igazából olyan nagy probléma nincsen. Csak az, hogy ez itt egy, na, ez hívás volt. Ez a fa még az enyém, úgyhogy bőven jó vagyunk gyerekek az egészben. Szóval nincsen problém.
Jó, közel kéne állnom hozzá. Aztán akkor beszélgetünk még én egy kicsit, jó? Traktor leáll, már nem lesz üzemanyag, már épp hogy izébe áll. Nullán van már. Szegénység jelzője a világét. Arra kivágjuk, de ez viszont nagyobb az a fagyik, szerintem. Nem kell ráborítanom a kocsira. Hát, ha kibogul a fagy. Á, meg jó, hogy. Ó, még úristen, mekkora fagy gyerekek. Figyeltek, lehet, hogy azt csinálom, hogy legyen meg minél előbb. Leágazom, a tömköt meg itt hagyom, amúgy is majd ne tudjuk vinni, és saját területen van. Ó, gyerekek, nagy probléma nincsen. Nagy probléma nincsen, soha nem is volt. Mondjuk össze is vághatnám. Lehet, hogy egy kicsit hosszabb lesz ez a rész. Mit szóltok hozzá, nagy baj lenne? Összecsapnál ki, akkor ezt a fát meg elvinnénk? Jó, hogy vannak ezek a fák, itt a földhöz járt, ugye? Ez egy ilyen plusz pénz. Mi a dolog? Gyerekek, tiszta virtuózó vagyok már ennek a fűrészelésnek, esküszöm. Na én is meglepődök magam, hogy tudom vágni. Pénztelenség, hát komolyan mondom, következő mondjuk úgy idénybe, legközelebb már azt fogom csinálni, hogy tényleg gyűjteni fogok pénzt. Jó, nem is lóg rá a földre, úgyhogy olyan nagy baj nincsen. Ez nehéz, ó, te fiú. Azt a betyár úristen, itt a kombájnokkal bekeveredtünk. Meg ráadásul vágóasztalt nem tudtam bevonszolni oda. Sőt, még várjátok, hogy ez egy szupererőm. Gyerekek, a szupererőmódot nem kapcsoltam be, lehet, hogy tudtam volna vinni. Nagyon érdekes, hogy be van kapcsolva a szupererőmód, és ez valami szerint nem, a szupererőmód szerintem üti egymást az előzővel. Mert érdekes, hogy a fát sem bírtam, mert pedig be volt kapcsolva. Ugye a butka, ez a Lumberjack módban is van egy szupererő mód, ami szintén kibekapcsolható, és szerintem ez a kettő üti egymást, mert láttátok, be volt kapcsolva, és a fát nem bírtam el, pedig azt el kellett volna, úgyhogy az is. A modok harca történt az előbb. A trónok harca. Mondj, gyerekek, muszáj megcsinálni, mert nem komolyan mondom, ne legyünk bénák már. Nem baj, legalább ki van vágva, azt hiszem az utolsó fa, amelyik az enyém volt ezen a területen. És akkor gyakorlatilag azt is meg tudom csinálni majd, hogy leszántom egyenesbe. Nem lesz gondunk rá. Hogy né? Na, mire beszéltünk? Internet kora. Ja. És akkor egyébként onnan jutott eszembe ez az egész, hogy a legelső játék, amivel játszottam, az a Fear volt. Fear, ugye volt az a időlassításos dolog. Nem tudom, emlékszik-e valaki rá. És a múltiban azzal játszottam interneten. És ott volt a ott tudatosodott bennem, hogy gyakorlatilag nem nagyon epik akarsz lenni ilyen multiplayer játékba, akkor jobban jársz, hogyha minimum grafikán játszol. Azért, és ezt mindjárt kifejtem, a látótávolság és a felbontás az legyen maxon. Természetesen az jó. Messze látsz, meg mint tudom, nem 2 pixelből vannak az ellenfelek, azok fontosak. Viszont az effekteket, azokat azért jó kikapcsolni, mert ezt nem tudtam. Én ugye maxon játszottam Fear-t multiplayerbe is. Sokat játszottam, volt, amikor elkezdtem beszélgetni emberekkel, mit tudom, én láttam, hogy magyar, és akkor beszélgettem vele. Volt, amikor csak, mit tudom, én nem jött össze a csapat, vagy bennmaradtunk, vagy ketten voltunk, vagy minden. Mindegy, és akkor valahogy nem tudom, már pontosan nem emlékszem, hogy, de elkezdtem beszélgetni egy emberkével, és akkor mondta, hogy valahogy szóba jött, hogy kinek hogy fut a játék,
mi másról beszélne, hogy a kettő gamer. És akkor mondta, hogy őnek is jó, de ugye minimumban játszik. Mondom, why? Hát elkezdi, próbált ki, amikor bemész egy terembe például, főleg abban a játékban egyébként ilyen félig ilyen rombolható környezet volt, meg még ráadásul ilyen teleefekte. Mondjuk bemész te az egyik, egyik felén a helyiségnek, az ajtón, max grafikával, bemész, bemegy az ellenfeled minimum grafikával. Te azt látod, amikor elkezdek lövöldözni, főleg, hogy füst, effektek, föcsög minden, izé, shining, csillog, minden, azt se tudod, mi történik. A másik meg azt látja, és ki is próbáltam, mert utána tényleg az van, hogy van egy rohadt szoba, egy ilyen kocka alakú, belülről, mint egy kocka belülről, lősz, nincsen semmi effekt, érted? Egy büdös izé, nincsen por, nincsen füst, nincs semmi, és akkor tök olyan sterilen látod az ellenfelet, vágod mire gondolok. Úgyhogy, igen. Ezért akkor úgymond hát megtanultam, hogy az ilyen játékokat, ami ilyen nagyon full effektes, azokat érdemes minimumba tolni, mert az effektek azok csak gyakorlatilag veled szúrnak ki. Hát hogyha arra mész, hogy nyerjél természetesen, arra mész, persze a játék élményt meg rombolják, hogy gyakorlatilag ilyen nagyon minimál grafikán vagy. De hogyha nyerni akarsz, akkor jobb, hogyha nincsen. Ja, jó van, oké. Azt el leheted volna vágni előtt is. Ja. Erre akartam kiukadni. Egyébként nem is tudom, honnan indult ez az eszmefuttatás. Ez a csodálatos eszmefuttatás. Ezeket nem lehet dobni, bazán, ez még kicsibe is akkora, vagy akkor nehéz. Jó, ezt elvisszük, gyerekek, még a végén bele is férjük az időről. Mi történt? Nem tudom, megnézem, mennyi idő van vissza, jó? Gyerekek, hát körülbelül ott tartunk, ahol egy óránál, úgyhogy simán benne vagyunk. Hát tanulópénz volt, hogy a kombájnoknál nem ártana figyelni, csak az a baj, hogy honnan tudod a motor teljesítményt, amikor nincs írva. Mert nem írja vágó azt, hogy mennyikora kell neki, hát szépen örültünk neki. Úgyhogy vissza kellett avanzsálódnunk a Donra, amelyik megmondom őszintén talán egy picit jobb is volt, szóval nem nagyon bánom. Pont előtte beszéltünk arról ugye, hogy nem cserélünk gépeket, hát de most muszáj volt, mert az a kotlához nem volt egy rohadt vágóasztalom. Ja. Jó, meglepő volt és mulatság. Nem baj gyerekek, ebből is figyeljetek, ezt a fát is meg kellett előbb csinálni, vagy előbb-utóbb meg kellett csinálni, úgyhogy legalább lesz ebből is egy kis lowé. Ekkor a sajt, gyerekek, sajt. Ez az MTZ-es csodálatos. Egyébként megmondom őszintén, a következő most le is lőttem a point. A következő jármű, amit szeretnék venni, az valószínűleg, hogy izé lesz. Egy nagykabinos MTZ az 1200-ért, annyi, hogy át fogjuk írni. Ugye, a dev módba ugye levonunk belőle. Nagyon szeretnék egy nagykabinos MTZ-t, az nekem megint egy ilyen, hogy mondjam, egy ilyen fétis. Is. Igazából az utcánkban a kettő darab MPZ szokott állni, a szembe szomszédnál szokott állni egy nagykabinos MPZ, ő is a TS-ben dolgozott, ő Imre bácsinak nevezték, hát én úgy neveztem. Ő nagykabinos MPZ-vel járt, és képzeljétek, ő permetezős volt. Ugye mindig azt a kétkerekű permetezőt huzingálta, ő neki az volt a dolga, és rettenetesen káros permeteket szívott, és régen ugye nem védekeztek maszk, meg mit tudom én, meg nyitott kabinna, meg minden úgy közlekedtek, szóval volt baj. Aztán szegénynek az egészségére rá is ment hamar. Ó, ki kéne kecmerelnünk. Nyomja le a bokrot, tök jó. Meg a kis kabinos, meg ugye a foternak volt a kert előtt. Házunk előtt ott állt mindig a kis kabinos, a nagy kabinos meg szembe. És annyira nem tudom, ez a kettő ez tök jellegzetes, nekem azokat szeretném. Egyébként pont beszélgettem Ferikével, hogy úgy gyerekek, nem jön semmi, jobbról jó, balról meg majd kikalapáljuk, mi? Jó van akkor, tegnap se jön semmi. Na mit akartam? Pont beszélgettem Ferikével, mert ő alföldi gyerek. Baza. Tarlón nem szokta így megfogni, mi van belül? Na, menjünk már, hogy sem. Nem van kifogy az üzemanyag, hallod, most még kifogyna az üzemanyag, még mennék Marnón kannába. Akkor megőrülök, de még van benne egy-két liter, meglátom.
hogy ő alföldi gyerek, és Alföldön sokkal változatosabb volt a géppark. Pont mutatott ilyen tanyavilágba mászkált, ő sofőr egyébként, és fényképezte, és így mutatta, hogy ilyen a Full Street Traktor, nem tudom, az a Z300 talán, mi a Full Street volt, meg nem is tudom, miket mutatott, Zetorok, amiket nálunk egyáltalán nem is voltak, ilyen kisebb Zetorok. Kirovec. Például Zalában nem volt, nincs Kirovec, nem volt. Komolyan, én élőben, nem is tudom, láttam-e Kirovecet, mármint úgy élőben, hogy így, tudom én, kartávolság, vagy akármi, vagy úgy értem, hogy tudom én, nem valami kiállításom, vagy nem. Munka közben itt Zalában nincs Kirovec. Nem is volt, soha. Komolyan, nem láttam büdös életben. Rábák voltak, annyi, mint a sár. MTZ-k voltak, annyi, mint a sár. Zetó Kristál volt. Aztán ennyi. Zalában nem sok, nem volt olyan változatos a géppark ilyen szempontból. Az Alföldön Ferike olyanokat fotóz, hogy mondom, bazen, ilyenek voltak Magyarországon. A Full Street traktorok például, nem, ha jól emlékszem, Z300, vagy F300, lehet, hogy Z300. Az a nagy ilyen tipikus olyan, mint valami cápa Merci, vagy cápa BMW, olyan eleje van. Az is tök jellegzetes egyébként. Nem is gondoltam, hogy Magyarországon van, és pont fotózgatta nekem, hogy itt vannak, basszus. Itt ezek nagyon népszerű gépek. Na gyerekek, olyanról sem nem ettem meg, ugye? Csak megoldjuk be ezt a rohadt vizet. És akkor nem figyelj, reméljük, hogy ez már működik. Egyébként nagyon gyanús nekem ez az arató szerkezet, ez. Miért? Hogy jön vissza az izét? Ez nem arra való, de hát egy fene, 6 méteres. Ez kell nekünk, gyerekek. Arra még vagyok kíváncsi, hogy ugye pillanat. Egy pillanat, mindjárt valamit meg akarok nézni. Momentária. Igen, hogy ez. Ez annyi, hogy össze tudod gyűjteni vele a dolgokat. Jó. Ez olyan, mint egy hamster, csak ugye a kombány hátuljára lehet akasztani, ami nem fogjuk oda akasztani. Na, újra itt vagyunk. Hát visszatért hozzánk. Visszatért, na ezért nem szabad elhagyni a gépeket, gyerekek, ami jól működik, azt nem hagyjuk el. Jó, ezután. És ezután tényleg, oké, ehhez veszünk majd adaptert, búzához is esetleg, hogyha az vetünk, de azt nem fogjuk csinálni, hogy elhagyjuk. Ebben a részben is tudom, mi történt. Egyébként ez tök jó, még egész gyorsan is megy. Na, várjatok. Ugye, kinyitom a kombányt, ezt megpróbálom indítani. Kíváncsi vagyok, hogy ez... Jó, elvileg ez működik. Ott a kukorica, gyerekek, ha nem működik, komolyan mondom, ered vágok. Ered vágok. Hát, ez őrület, őrület. A Don! Visszatért a Don, gyerekek, jó? Jó. Igen, és ennél nagyobb vágóasztalokat már vontatnunk kell, mert ez bajos lesz. Egyébként szerintem az jobban működött, mint az előző. A klasszunk, ugye? Szóval, ja, elég sok pénzünk elfogyott most arra, hogy... Hát szerintem egy olyan 3-4 ezernél több egyébként nem. Mármint az eladásos veszteségekből. Na nézzük. Oh yeah! Oh yeah, tesó! Dologra paraszt! Végre, oda nézzetek, tök jól néz ki. A rosták, ahogy működnek, de jó. Látjuk. Ez milyen gyorsan telik el, kíváncsi vagyok. Úgy gyerekek, ez egész gyorsan, 6%, 7%. De figyeljetek, ha már egyszer itt vagyunk, akkor már azt csinálhatnám én is, ugye? Aztán akkor nem a segítővel beugasztatnánk. Ja, jó van, srácok, hát húzok egy-két csikot, azt megnézzük, hogy kb. Mennyi fog ebből lejönni, jó? Szépen telik ez, 15%. Mindjárt ki fog derülni, mert körülbelül látjuk, hogy ez hányat része. Hát ez figyelj, 1, 2,
Ez minimum 10-szer végig kell menni, és akkor ki fog derülni, hogy egy sorba mennyi jön le, és igazából az árat is már mindjárt meg is fogjuk tudni. Igen, ez elég érdekes, ezek a nem is úgy viszi, ahogy kellene a dolgokat. Ja. Hát olyan vágóasztal nem létezik szerintem, ami egyszerre visz kukoricát is, meg még búzát is. Na hát ez azt hiszem egy olyan, mert ez ugye mindent is visz. Ja, nem kell akkor plusz vágóasztal, viszont akkor így jó jártunk gyerekek van összességében. Igen, még jó járunk gyerekek, csoda történik. Mert ugye ez azt hiszem, hogy mindent is visz. Jó, hát akkor ez a don, ezzel el leszek. Ez tök jó, ez jó. Na figyeljetek akkor, egy sorból kijön. Ha egy sorból több bizony termény kijön, mint a másik földből volt, mi? Oké. Egy sorból kijött gyerekek, 2600, akkor 10 sorból 26 000 biztos kávé ki fog jönni. Ha már az már döfi, ha már döfi. Mindjárt meg fogom nézni. Egyébként olyat érdemes csinálni, megmondom nektek gyerekek, hogy nyomsz egy H-t, és akkor bál egy tökéletes egyenesbe, és akkor utána már ugye meg tudod csinálni, hogy ki tudsz lépni a H-ból, és akkor már ugye én dolgozom. A H-val érdemes megcsináltatni, azt jó, ott mögött egy saracska. Ó, srácok, itt látom, hogy ebben lesz pénz. Mindjárt megnézzük a kukoricának, hogy mennyi az ára. Még érünk ezen a soron. És akkor következő kérben, nem tudom, írtátok, hogy egyébként árpát is érdemes lenne. Hú, erre egyébként érdemes lenne egy ilyen gyűjtőt szedni, szalmát ugye összegyűjteni. És akkor az hogy működik? Mert ugye ez nem bálás, hanem egy összegyűjti, és akkor ki tudjuk valahova tolni. Az érdekes, érdekes lehet. Nem tudom, hogy ez hogy működik. Na ugye ez nem báláz. Nem bálázna, hanem gyakorlatilag mint egy hamster összegyűjtés egy helyre raknál le. És mennyi fér abba? Ezt meg mindjárt megnézzük, mert az egy érdekes dolog lehet, mert akkor tök jó, mert akkor nem kell összehamsterelned, nem kell összelapátolnod, nem kell semmit rá csinálnod, hanem gyakorlatilag mindig ki tudod rakni. Ugyanoda esetleg a föld végébe egy kupacra érted. És onnan akkor már tudsz vele működni, vagy éppen be is tudod vinni. Jó, ebben az a dom még a végén azt mondom, hogy ebben jobban megelégszem. Jobban tetszik. Jó lesz, srácok, jó lesz. Ja, egy 5500 körül, kettő sorból. Na jó, hát ebből egy 25 000 biztos kijön, srácok. Úgyhogy ez szerintem ez egy frankó dolog lesz. Így megállok. Megnézzük az árakat, jó? Kíváncsiságból. Tök jó, nekem tetszik ez a kombány. Na, kiállítsuk is meg. Meglássam az árakat, hogy hogy vannak, jó? A kukorica árak 1300 megy fölfele pont gyerekek, úgyhogy azt lehet, hogy azt kellene csinálni, de 365, az azt jelenti, hogy 1000-ből ugye 1365, 10 000-ből 13 000, 20 000-ből 26 000, úgyhogy ahogy mondtam, legalább 30 000 fog érni az a cucc, amit erről a földről levágunk kukoricába. Az azért nem olyan rossz, srácok, nem? Mit gondoltok? Egy 30 000-nyi lejön, és ugye 30 000 az nem kevés, mert a következő föld is például a 10-es, a 73 000-be fáj. Úgyhogy két azért kört nyomsz, az majdnem megvan érte a izé. Majdnem megvan a föld. De ugye 30 000-ből meg tök jó gépeket tudnánk venni. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon várom, hogy mi fog ebből kisülni. Hát valószínűleg meg kéne tankolnunk, egyébként mondom egy izét, egy nagykabinos MTZ-re fája fogom még, és akkor utána még veszünk másokat is. Na, köszönöm szépen a figyelmet, tök jó volt ez a rész szerintem, egy kicsit a vége fele azért nyögvenyelő is volt ez a kombány vásárlás, de úgy érzem, hogy végül jól jöttünk le róla, jól jöttünk ki belőle. Mert ez a don egyébként, ez egy kajak jó cucc lesz. Egy dolgot még megnézek, mindig ezt mondom ugye, hogy egy dolgot még megnézek, aztán mindig 100 dolog lesz belőle, hogy ez a tartály, ez csak 2000 liter-es?
De ez is tudja a szalmát, meg ez is tudja a szalmát. Nem nagyon értem az egészet. Ez meg 5000 literes, ez hogy néz ki? Ez is tudja a szalmát, ez így néz ki. 5000 liter szalma fér el benne. Úgy lehet, hogy egy ilyet megpróbálni, nem? Na, srácok, nagyon szépen köszi a figyelmet, jók legyetek, Isten áldjon benneteket! Itt csak azon még, na csácsumi!